Sziasztok, Barney96 vagyok, és ez itt a Minecraft Techie Skyblock 23. része, és ebbe a részbe csinálok pár darab overclockert, vagyis nem is tudom, kell ellen dolgozni. Na mindegy. Előző részben ugye megcsináltam azt a gyárat, most meg afkoltam egy keveset, hogy legyen elég gyémántom. Eddig ennyi jött össze, hogyha mindjárt betölteni, igen, eddig van 5, plusz még itt készül, és ugye 9-re lesz szükségünk. Jó van, ja, még tényleg készítettem be crafting recepteket, ezt meg kell csinálnunk. Mert majd ez kelleni fog nekünk, ugye? Na, hogy volt? Fú, elfelejtettem, remélem jól rakom. Ide egy gyémánt, ide egy láda, ide egy vas, meg ide egy vas. Itt meg 2 stone. Igen, megvan az alchemical chest. Most csináljunk belőle ilyet. Jó van, energy condenser. Szuper. Igen, már kezd érni a tök. Ja, és hogy ne itt kelljen lejárni, meg ne kelljen körbe menni, csináltam ide ilyen kis lejárót a pincébe. Közben picit fejleszgettem ezt azért, meg vártam, hogy felforosodjanak a motorok. Ez ugye ide megy. Ebből rakok is cobblestone-t, ami nálam van. Addig szépen szívja ki. Na. Ó, lassan kész lesz egy scrapbox. Hát tényleg afkoltam, lehet, hogy azóta készült is el egy, és akkor megmutathatom, hogy mit is fogunk itt termelni. Nagy üzemben. Na. Igen, hú, már 3 van. Ilyet fogunk mi csinálni. Ez arra jó, hogy ha rájobb klikkeltek, akkor kidob egy bármilyen random tárgyat, bármit. Ez lehet fakapa, vagy hús, sőt még érceket is dob ki, lehet, hogy gyémántot. Na, 1, 2, 3. Fakapa. Ezt jól megmondtam. Na. Szóval ez egy ilyen random dolog. Ami szerintem tök jó, hogy mindenféle cuccra szert lehet tenni. Ezt rakom kisütni. És megnézem, hogy overclockert hogy kell csinálni. Mert akkor fölpörgettem a gyártást. Lett egy füves blokkunk. Azt szerintem berakom a és chestbe. Alakú gyűlik. Leszerem a tököt, hogy még több legyen. Mi történt itt? Az előbb még megvolt itt a homok. Itt meg mi történt? Úristen! Elbugolnak a cuccaim. Jól van. Oké. Ezt meg majd leszerem videón kívül. 7. Hú. Ezt be szerintem... Igen, majdnem. Na, akkor keressünk rá arra, hogy... Recipe, igen, túlpörgettem. És hogy... Na, nekünk kell először is egy overclocker upgrade. Electronic circuit meg coolant cell, ezt extraktorba kell. Empty cell.
Ja, tin. Oké, csináljunk is pár ilyet. Oh. Csináljunk rögtön 32-t. És megtöltögetem őket. De nem fogom összekraftolni vizes vödörrel, hanem inkább csak fölveszem. Ó, van metszóca is. Be kell majd fognom. Jaj, ne. Ilyen gyorsan vissza gyűjt a víz. Oh. Ebbe meg nem lehet lerakni, azt hiszem. Van ugye még egy vizem. Nincs csak jég. Hú. Csináljunk még egy jeget. Ez csak nem olyan drága. Na és... kész van még egy gyémánt. Mondom, hogy nem olyan drága. Akkor csináljunk 2-t. Na. Azt hittem, hogy a jég az ennél sokkal drágább. Ügyes vagyok. Jók lesznek ezek a kulencellek. Itt egy enderman. Nem akarok rád nézni. Mert belaggoltam. Hova kéne rakni? Oda a sarokba. Jó van. Na, alakul. Ennek azért lassú a gyártása, mert azok a kulenszellek, azok nem stackelődnek. Ja, hogy a malac az most rám támadt. Meg akart harapni. Úristen. Na, elfogyott, rendben. Megnézem, gyártódott már scrapbox. És 3 még. Ezeket el is lövöm. Mert aztán mindjárt vége a videónak. Ah, csont. Mi ez? Tindászt, király. Ezt is berakom ide. Hát majd kell bronzot csinálni. Blokkokhoz berakom ezek. Ja, gyűjt még egy gyémántunk. Akkor már van 5, 6. Van bent itt egy, meg van egy, azt hiszem, itt. Szóval így, igen, akkor már 7 gyémántunk van, még 2. Extraktorból kell berakni a cuccot, ugye? Ez az. Nem, ez macerátor, ez az extraktor. Tudom én még micsoda. Szerintem én a fakapát beáldozom EMC-nek. Hogyha be lehet, de azt hiszem be lehet. Igen. Meg a csontot is. A füves blokk még nem ér ugye semmit, szinte egy EMC. Vagy 2. Na. Lerakom a lépcsősekkel. Fasekkel. Ilyen nincs. Jól van. Na de ennyi lett volna mostanra. Várjuk titeket a következő résszel. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Lájkoljatok, iratkozzatok fel, kommenteljetek. És nem sokára jövök a következő résszel. Sziasztok!